Ez a siker egyik receptje? Hát bárcsak tudnám, hogy mi a receptje. Szerintem az nagyon fontos, hogy a Vegi is és én is mindig önazonosak maradunk, és mindig meg tudtunk valamennyire újulni. Nem akarok többet mutatni annál, mint ami vagyok. Én például... Tehát nem énekelsz áriákat például? Mondjuk azt azért sem énekelek, mert nem tudom. Az nagyon fontos, hogy egy-két kivétel, amikor tényleg ott találkozunk, vagy valóban vendégem is a VIP mondjuk, de én amúgy az Újpest táborban nézem a meccset. Ugyanúgy Vegi Somoszó ugye utazik a szurkolókkal, a dalszövegeimbe, a dalokba, mindig emberközeli, mindig olyan témákat boncolgatok, amivel tudnak azonosulni az emberek, amik tényleg a hétköznapi embereknek szól, mint amilyenek mi is vagyunk, és ez nagyon fontos szerintem.